Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Megkérdezzük a Polgármester című adásunkat látják itt az XVTV-n és YouTube csatornákon. Köszöntöm a stúdióba Cserdini Németh Angéla polgármestert. Jó napot kívánok, szeretettel köszöntöm Önöket és a kedves nézőket is. Kezdjük is egy pályázattal, mégpedig amit az önkormányzat kiírt, ez pedig a társasházak felújításáról szóló pályázat. Mit kell erről tudnunk? Arról azt kell tudnunk, hogy szerencsére a költségvetésünk tudott biztosítani forrást a társasházak és szövetkezeti házak felújítására idén is, illetve nagyobb mértékű karbantartási munkálatokra. 60 millió forint az összpályázati kerete a felújításnak, és 20 millió a nagyobb javításokra. Amit idén változtattunk, hogy nem folyamatos a beadása a pályázatoknak, hanem meghatározott határidővel, tehát április 15-e és július 29-e között kell beadni ezeket a pályázatokat. Az előző években az volt, hogy egész évben folyamatosan beadhatták a pályázatot. Kell hozzá társasházi közgyűlési határozat, hogy a társasház valóban szeretne felújítást végezni a házon, vagy hát a szövetkezeti ház, és akkor itt mind a két kategóriáról beszélhetünk. És azért változtattunk azon, hogy záros határidőn belül lehessen beadni, illetve meghatározott határidőn belül lehessen beadni, mert volt olyan társasház, amelyik kicsúszott akár a szerződéskötés tekintetében a beadási határidőt, illetve az elszámolástól. A társasházi pályázat ez egy kamatmentes önkormányzati kölcsön, tehát visszafizetendő kölcsönről beszélünk. Maximum 5 millió forint adható egy társasháznak vagy szövetkezeti háznak, és az az egyik feltétele, hogy rendelkeznie kell egyébként a felújítás 50%-ával a társasháznak. Én nagyon remélem, hogy idén is sikere lesz ennek a pályázatnak. Ami a beadási határidőt módosított egy picit, ugye, hogy azért el kell számolni évvégéig ezzel a pénzzel, és fel kell használni ezt a pénzt, amit nyernek az önkormányzattól. Így, hogy lett egy határideje, ki fog erről majd dönteni, és mikorra várható, hogy ebből a társasházak pénzt kaphatnak? A Kerületfejlesztési Bizottság dönt majd ebben a kérdésben, mint ahogy eddig is ő döntött benne, hogy melyik társasház szövetkezeti ház nyeri el a pályázatot. Általában azért tudtuk támogatni az összes pályázatot, ami beérkezett, és hát ők fognak majd dönteni a nyár folyamán, és szerződéskötés után 8 nappal meg is kapják a pénzt, úgyhogy el tudják költeni. Én nagyon remélem valóban, hogy a nyári időszak, vagy az őszi időszak végéig el tudják költeni ezeket a pályázati pénzeket. A kerületi honlapunkon, a bpxv.hu-n a részletes feltételek megtalálhatóak, ott letölthető a pályázati adatlap, és az is, hogy milyen felújítási munkákra, vagy milyen különböző javítási munkákra lehet pályázni. Ezt a szövetkezeti házak, vagy társasházaknak a kezelői természetesen figyelemmel kísérik, mint minden évben. Úgyhogy azt kérem, hogy pontosan is jól töltsék ki ezeket a pályázati adatlapokat, és akkor természetesen tudnak nyerni. A kerületi lakosokat sokszor foglalkoztatja, és mindig kérdezik, hogy mikor van a lomtalanítás, és most ki lett írva ennek az időpontja, hogy a kerületben mikor van a lomtalanítás. Erről mit tudna polgármester asszony elmondani nekünk? Kerületben idén május 2. és 16-a között lesz a lomtalanítás. 11 körzetre osztották föl a kerületet lomtalanítás tekintetében. Mindig azt kéri az FKF, hogy lehetőség szerint az elszállítás előtti napon tegyék ki a különböző lomokat a lakosok. Ezzel szemben nagyon sok kérés érkezett társasházaktól, szövetkezeti házaktól, hogy ők próbálják meg hétvégén kirakni a közös helyiségekből a lomokat. Erre engedélyt adtunk azzal a kikötéssel, hogy azért jó lenne, hogyha erre figyelnének, hogy ne járják ott folyamatosan a társasházak környékét a lomisok, és mondjuk ne apró fára szedjék szét esetleg a kirakott mondjuk szobabútort, vagy bármilyen fa bútort. Nagyon remélem, hogy azért kulturált körülmények közt tud menni majd ez a lomtalanítás, és folyik ez a lomtalanítás. Ebből mindig van feszültség egyébként, úgyhogy azt nehezen tudom megérteni, hogy tényleg évek óta van lomtalanítás, kivéve a Covid egy évét, és ilyen 20-25 éves tárgyak kerülnek elő, nem tudom én, pincék mélyéből, és erre nagyon szívesen rázuhannak a különböző lomisok. Én mindenkitől azt kérem, hogy legyen egy picit türelemmel, tényleg két hét, de nem minden ház előtt, de azért két hétig folyamatos lesz a kerületben a lomtalanítás. Igyekszünk a közterület felügyelőinkkel, illetve a rendőrség bevonásával figyelni arra, hogy normál keretek között működjön ez a történet. Nagyon remélem azt, hogy tényleg a lakosok azokat a lomokat rakják ki, amiket egyébként ki lehet, tehát veszélyes hulladékot nem rakunk ki, ezt azért minden évben el tudjuk mondani. Szintén a bpxv.hu honlapon ott vannak, hogy milyen dolgokat lehet kipakolni. Meglátjuk, hogy zajlik a lomtalanítás. Mondom, ez mindig picit feszültséggel jár ez a két hét. Én kis türelmet kérek szépen mindenkitől.
mindenkinek biztos, hogy van otthon valami olyan kacatja, amit szeretne kirakni. Egyébként érdekes felhívást láttam a napokban a Facebookon, hogy a lomtalanítás előtt ilyen garázsvásár tartanak Pestújhelyen például, hogy amit mondjuk valaki megunt, de még használható tárgyaból csinálnak egy garázsvásárt, és ezzel is csökkentve mondjuk a lomtalanításra kirakott dolgoknak a számát. Meglátjuk, hogy mi lesz, biztos, hogy lesz felháborodás, és biztos lesz különböző negatív komment, meg Facebookon mindenféle, hát nem túl barátságos megjegyzés, de szerintem ezt a két hetet túl tudjuk élni. Amit még kérünk, hogy ne effektív a parkolóba rakják le, tehát ugye azért Újpalotán elég nehéz parkolni, hogy ne effektív a parkolóba rakják le ezeket a lomokat, és akkor meglátjuk, hogy az FKF hogy tudja elszállítani. Amit megígértek, hogy és ki is rakják a társasházakban, hogy előző este 18 óra után rakják ki lehetőség szerint, de a társasházak kaptak egy pici felmentést, hogy azért a hétvégén csak könnyebben tudnak mozogni ebben a történetben. A lomtalanítást az FKF ZRT végzi, de a kerületnek is van benne feladata, vagy esetleg fölkéri az FKF a kerületet, hogy van besegítsen, vagy saját jogon a kerület segít bármiben, amiben tud ennél a lomtalanításnál a kavarodások elkerülése véget. Effektív lomtalanítást azt az FKF végzi, tehát az utána való takarítást is ők viszik el, és egyébként nagyon patikára szokták a lomtalanítás helyét takarítani, ez becsületükre legyen mondva az FKF-nek. Amiben a kerület segít, az a közterületfelügyeletnek a jelenléte, és hát az, hogy minél több helyen ott legyünk, és hát nem azt mondom, hogy minden lomos kupac mellé tudunk állítani embereket, én úgy gondolom, hogy a közterületfelügyelők, segédfelügyelők ebben mindenképpen segítségre lesznek, és ha bárki bármilyen rendellenességet észlel, adott esetben, hogy valaki ott anyázik, nem tudom én, napok óta, és várja, hogy milyen lomok kerülnek ki, azért azt kérem, hogy jelezzék az önkormányzat felé a lakosok. Sok feszültséget szokott ez szíteni az emberek között, de nagyon fontos dolog, hogy megszabaduljunk azoktól a lomoktól, amire már nincs szükség a lakásban. És egy vidám témával zárjuk ezt a mai beszélgetést. Ma ünneplik a bölcsödék napját, és az önkormányzatban is lesz erre egy ünnepség a mai napon. Igen, szerencsére 2 év Covid után most már tudunk ünnepelni bölcsödék napját, és a bölcsödében dolgozó kollégákat szeretnénk kitüntetni, és egy pici műsorral is kedveskedni nekik. Nagyon remélem, hogy ők ezt megérdemlik, ezt az ünnepséget, ünneplést, hiszen azért nagyon sokat dolgoztak a Covid 2 éve alatt is, és valóban az ünnepségek elmaradtak. Én picit úgy gondolom, hogy egy hiánypótló is most ebben a 2 évben, és nagyon remélem, hogy a bölcsödék napjával elkezdődik az az ünnepség sorozat, amit egyébként minden évben szoktunk. Tehát lesz Semmelweis nap, lesz köztisztviselői nap, lesz pedagógus nap egyébként júniusban. Úgyhogy remélem, hogy megelégedésre lesz majd ez az ünnepség, és hát itt köszöntjük azokat a bölcsődei dolgozókat, akik valamiért kiválóan végezték a munkájukat, azon túl, hogy egyébként mindenki kiválóan végezte a munkáját, de picit mondjuk jubileumi jutalmat kapnak, vagy esetleg hűségi jutalmat. Úgyhogy itt is szeretnék gratulálni nekik előre, aztán majd az ünnepségen természetesen módunk lesz rá, hogy gratuláljunk, és egy kicsit köszöntsük őket. Az ünnepségről egy rövid összefoglalót láthatnak majd a műsorunk után kezdődő heti hírtükör című műsorunkban. Polgármester asszonynak köszönöm szépen, hogy ellátogatott ma a stúdióba hozzánk. Köszönöm a meghívást. Jövő héten várjuk újra, és a nézőinket is várjuk a TV képernyő és a YouTube csatornánk elé a jövő héten. Viszontlátásra!